Üdvözöllek a Riasztó Kamera YouTube csatornáján. Én egy mesterséges intelligenciával létrehozott avatár vagyok. Hamarosan itt a csatornán az IMO Cruiser 2 kameráról fogunk beszélni, és megvizsgáljuk, hogy miért érdemes ezt a kamerát választani az otthoni biztonságunk növeléséhez. Az IMO Cruiser 2 egy kiváló minőségű, intelligens okos kamera, amely több érdekes funkcióval rendelkezik. Az első dolog, amit érdemes megemlíteni, az az 5 megapixeles felbontás, amely éles és részletgazdag képeket nyújt. A 340 fokos panoráma elfordulásnak és a 90 fokos dőlésszögnek köszönhetően a kamera nagy területet képes lefedni. A kamera mesterséges intelligenciával működik. Így lehetővé teszi a téves riasztások csökkentését. És emellett számos intelligens funkcióval rendelkezik. Ezek a következők: mozgásérzékelés, konfigurálható régió, emberfelismerés és járműészlelés. Az IMO Cruiser 2 rendelkezik éjjellátó móddal is. Így akár teljes sötétségben is kristálytiszta képeket rögzíthet. A beépített fehér ledekkel éjszaka is színes képet rögzíthetünk amellett, hogy aktív elrettentésként is alkalmazhatjuk. Ezen kívül az IMO Cruiser 2 kamera, ha mozgást érzékel, automatikusan figyelmeztetést küld a mobil alkalmazáson keresztül, és lehetővé teszi a valós idejű megfigyelést és kommunikációt a beépített hangszórója és mikrofonja segítségével. A beállítások könnyű kezelése érdekében az IMO Cruiser 2 rendelkezik egy intuitív mobil alkalmazással, amely lehetővé teszi a kamera távoli vezérlését, valamint a felvétel és a képek megtekintését bárhonnan. Emellett az IMO Cloud szolgáltatást is használhatod a felvételek tárolására és biztonságos elérésére. Összességében az IMO Cruiser 2 egy erős és sokoldalú biztonsági kamera, amely kiváló minőségű felvételeket készít és számos hasznos funkcióval rendelkezik. Ha érdekelnek az új technológiák és a biztonsági eszközök, akkor kövess minket a YouTube csatornánkon, hogy mindig az elsők között értesülj a legújabb fejleményekről. Nyomj a harangikonra, hogy ne maradj le a hamarosan érkező bemutató videóról.